Sziasztok, Csancsi vagyok, és ez itt a Minecraft Survival sorozatomnak azt hiszem, hogy 4. része. Hát videón kívül eljártam bányászni, vagyis ahol abba hagytam, ott lementem abba a szakadékba, és 6 darab gyémántot találtam, aminek következtében sikerült megépítenem a könyvtárat, vagy nem is könyvtárat, hanem enchantoló helységet, egy ülőt építettem, craftoltam, és enchantoltam a kardon. Itt nem. Összeszedtem egy csomó cuccot, találtam egy zombi spannert, amiben sajnos nyereg nem volt, de volt 3 name tag, úgyhogy ha állatom lesz, akkor el tudom már nevezni. Építettem egy ilyen kicsike automata sütőrendszert, ami működik. Nem tudom, eddig nekem nem erős működtek a sütőrendszereink, de most működik, és elég jól. Szeretnék egy vasútrendszert építeni, és learatni a farmot. És még nem azt. De itt van magam, jó. Azt hittem, hogy nincsen magam, jó. Találtam krumplit, és ebből még csak 2 érett meg. Learatom a búzát, és nem tudom még mit lehetne építeni. Javaslatot tényleg, azt akarok még, ezt már mondtam. Neki fogok vasutat építeni, amihez szerintem már van is elég nyersanyagom. És még meglássuk, hogy mi lesz a mai részben. Ez a rész sem lesz 15 percnél hosszabb. Pár percek kezdtem, úgyhogy 2 perc még nincsen. Úgyhogy most van 34, akkor mikor is kell jöjjön. Legyen 50-kor végig. Mennyi lesz, arany, vas is kell egy csomó. Még mi kell? Azt sem tudom amúgy, hogy kell shieldcraftolni. Ja, tényleg NPC falut is találtam. Elég szerencsém volt. Ezt még ide berakom. És teszek, jó. És ennyit találtam videón kívül. Szerintem ahhoz a szakadékhoz nem fogok visszamenni, mert egyszer majdnem beleestem a lávába, és egyszer sikerült is beleesnem. Csak előtte beírtam a Game Group parancsot, amit ez szerintem csalás, de mindegy. Mondjuk így most nem tudom, szerintem nem tudom kikapcsolni, de mindegy. Akkor megvan, hogy fogom kikapcsolni. Így. Jó. Most, hogyha meghalok, akkor a cuccaim nem fognak nálam maradni, hanem elvesznek. Vagyis nem elvesznek, hanem leesnek a földre. És akkor vissza kell mennem oda, ahol meghaltam. Vágok egy kicsi fát. Szükségem lenne szénre, amikor bányában egy csomó szenet ott hagytam. Azt nem tudom, hogy miért, de ott hagytam. Úgy nem éreztem szükségesnek nagyon, de égetéshez most kell, rájöttem, úgyhogy vágok fát. Minél többet.
Szerintem mindjárt megnézem, hogy kell shield craftolni, hogyha nem fogom tudni. De egyelőre még csak megnézem, hogy tudok-e, és nem, hogy tudok-e, hanem tudom, hogy tudok, mert van elég vasom és aranyom, még redstone meg ilyenek, hanem hogy mi kell még hozzá. Ezt a fát akkor most kideszkásítom. Így talán és akkor a vas. Akkor talán így. Igen, így jó. Ó, bot az nincs elég volt. Jó, ennyi egyelőre elég is lesz. Kell minecart. No, akkor hogy kell másik fajta sint csinálni? Így rákattunk a netre. Meg kéne nézzem, nem tudom. Pillanat. Na lássuk, hogy mit fog kidobni. Mert nekem van egy oldalon, szoktam nézni. Ja, ezt akkor ki is kéne vezetni. Hát akkor azt még meg kell csinálni, vagyunk a hoppelem, az nem maradt. Jó. Akkor addig legyártok 2 darab hoppert. Jó. És még fog kelleni egy láda. Úgy. Ja. Húha, ezt így fogom megoldani. Így. És ezt így, és ez így remélhetőleg le fog a ládába. Ó, ez most megint nem jó. Miért csákmányra veszem? De mindegy. Mi van? Akkor jó van a hopperbe, jó van. Csodálkoztam, hogy van a hopperbe. Mindegy. Anya, így. Akkor most legyen így. Aztán valamikor majd átalakítom. Kicsikét. És akkor ezt itt vissza is tömöm. És eddig nincs ne tej. Vagy van egy csak. Nem akarod betölteni. Kell redstone. Talán így. Nem akkor. Tegyünk csak botot. Megnézem. Lássuk csak, itt van. Lássuk, hogy ez azért. De ez nem. De az. Ó, ne hülyéskedj.
Miért? Miért nem lehet? Arany, vas, arany, vas, arany, bot, redstone. Jó, megvan. Remélem így kell. Redstone és bot. Ezt remélem, hogy akkor nem blaze rodokból kell craftolni. Mi is ennek a neve? Itt van ez az. Arany, bot, redstone, jó. Na itt eltöltöttem az időt vele, pedig elég egyszerű. Remélem, hogy ez most már így kell. Jó, így kell. Hát ez így szuper, mert csak... És megint nem tettem elég botot, meg redstone. Köcsög vagyok. Így akkor... Fog kelleni még olyan... ilyen 10 darab redstone fákja. És... mi kell még? Oldjunk egyet. Ó, Monsters Notebook-el is lenne. Úgy, akkor... mikrofon. Akkor lássuk, hogy még mi fog kelleni. Ennyi. Egyelőre csak ide. Ó, úgyis le kell menjek, azért nem kell. De nem kell menjek. Vagyis úgyis le kell menjek majd, de... így. Most már minden megvan, ami kell. És... legyen egy olyan, hogy... itt fog kezdődni, de 3 blokk magas kell lenni. Úgyhogy itt. Lássuk, hogy lássuk, hogy itt az achievement hány, ez mit, hány darab, mennyi messze kell eljutni. Hát kivették a sín, nem, itt van, jó. 1 kilométer. Akkor az úgy nem lesz jó, mert nekem nincs annyi sínem, és nem is lesz. Még 5 perc van. Szerintem a videón kívül be fogom fejezni a sínt, így is úgy is. Mert be fogom fejezni mindjárt. És még szerintem fog kelleni craftoljak. De lassan elkezdem építeni. Ezt ide. És akkor ezt ide. Nos, akkor induljon például a sín. Még hozzá is. Ezt most voltam ideig. Legyen ez így, kövítsünk meg kicsikét. És ennek a tetőt még egy. Úgy. Na ez így lesz. 1. No, jó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Minden 15. sínhez fogok rakni. Ó. Most. Így. Egy elektromos sínt, hogy hajtsa meg 1, 2, 4. Eddig értem csak el. Hát akkor még jó sokat fog kelleni ások, de most így kiások egy oldalra.
fabot, és utána fogok utána fogom kivenni felül. Mondjuk azért itt a... Jaj, már nincsen helyen. Mit dobjak ki vajon? Kidobok... Hona? Éhesse vagyok. Ott és kerülhetni kell. Ó, most ezt is itt eltömni majd a szemet, de mindegy. 10-es lettem, akkor még kell 20 szint és fogom enchantolni a gyémántsákányt is, vagyis nem biztos, hogy ezt fogom, mert addig lehet, hogy nagyon el fog kopni. Viszont addig szerintem fogok találni még több gyémántot, és akkor fogok tudni csinálni még egy gyémántsákányt, és akkor azt fogom enchantolni 30-as szintre persze, és addig nem kellene meghalnom. Basszus, még ez is megtelt. Akkor most mit dobjak ki? Gunpowder-t, vagy nem is adjak ki. És mennyi még egy jó. Hát, ez a szén is itt maradt. Ó, jó. Akkor felmegyek és lepakolok. Vagy... Igen, felmegyek és lepakolok. Nem fogok ide most craftolni egy munkasztot, mivel nem éri meg nekem, de egy lábát azt fogok csinálni, és belepakolok. Ez lehet, hogy fog még kelleni, és ennyi, akkor azt nyertem. És ez így ennyi, és a videónak is mindjárt vége, mert mindjárt lejött 15 perc, és annál többet nem szeretnék feltölteni, mert akkor ott nem tudom egyből feltölteni, hanem ott kell renderelni össze-vissza, mondjuk is kell renderelni, mert a Frapcell nagy beveszi fel, hogy ilyen gigások, akkor nagyon hosszú időt tölteni fel YouTube-ra. Úgyhogy így is fogom renderelni, de nem kell olyan sokat, és nem kell összevágni, meg ilyen. Na de szerintem ennyi lett volna mára, még lehet, hogy egy részt felveszek, de nem hiszem. De videón kívül befejezem a vasútrendszert. Csancsi voltam, iratkozzatok fel, sziasztok!